Tisztelettel köszöntöm Önöket. Arány és erény, ez első könyvének címe, mert már kettő van. De hát akkor kezdjük is ezzel vendégemmel. Arány és erény. De ki a vendégem? Bence Ilona, színész, rendező. A Madár Színházban töltötte pályafutása első évtizedeit, és szabadúszóként odatért vissza színészként és játékmesterként is. Az ember tragédiája Évájától a macskák Grizabelláig széles a művészi skálája. Főleg a 70-es években sok játékfilmben is láthatták, később főleg televízióban, például A szomszédokban és legutóbb a Doktor Balatonban. Írt két könyvet, rendezett is és tanított a Madács Musical Stúdióban. Jászai díjas, érdemes és kiváló művész. És örülök, hogy itt van. És én is nagyon örülök, hogy itt lehetek. Szóval arány és erény. Ezt választotta egy könyv címéről, azt gondolom, hogy akkor ezek így valamilyen módon megemelten fontosak az életében. Nagyon. Nagyon, mindegyik nagyon fontos. Nem tudtam még, amikor elkezdtem írni a könyvet, hogy ez lesz a címe. Aztán egyszer csak jött egy ötlet, hogy azt hiszem, erről írok, és akkor jó lenne, hogyha a cím is ez lenne. Ez egy jó játékos cím, de hát nyilván ennél sokkal többet jelent. Az arányokkal volt gondja? Vagy azt mindig tudta tartani? Törekedtem mindig az arányokra. Ahogy az arányokra is, meg az erényre is. Mindig törekedtem, nem mindig sikerült, hát kinek sikerül mindig minden, de minden esetre a szándékom az mindig az volt, hogy betartsam az arányokat. Ebben nagyon... az ön szakmájában hol van az arányosság? Tehát ott ugye az ember eléggé kiszolgáltatott, és én azt gondolom, hogy amikor jön, akkor nagyon jön. Amikor nem jön, akkor meg ott áll, hogy most mi történik velem, vagy mi van most körülöttem, és akkor meg kapar azután, az arány után, amit egyszer elért. Igen. Nem könnyű nálunk ezt a dolgot megtartani és betartani. Tehát az, hogy amikor úgy ömlik a munka, és úgy siker, és minden, akkor soha nem gondolunk arra, hogy majd lesz olyan idő, amikor nem. Könnyű elhinni, hogy ez így van, és kész. Persze, ez mindig így lesz, nem? Kár. És aztán, ha kiderül, hogy nem, szerencsés vagyok, azért ezt meg kell, hogy mondjam, mert nem nagyon voltak olyan időszakok az életemben, amikor nem jött semmi. Tehát ilyen nem. A semmi vagy a valami között nincs komoly átmenet? De olyan, hogy semmi olyan nem volt, valami mindig volt, voltak jobbak, voltak rosszabbak, és itt kell az embernek vigyázni, és itt kell nem elveszíteni a reményt, és a bizalmát abba, hogy lesz ez jobb is. Aztán, ahogy múlik az idő, úgy az ember már nem is akar olyan sok mindent csinálni. Már megelégszik azzal, ami van. Tehát Én azért egy csomó pályatársánál látom, hogy nem így megy ez. Tehát, hogy még akarok, hogy még többet akarok, még nagyobbat akarok, még több filmet akarok. Ahányan vagyunk, annyi félék vagyunk, Egon. Hát persze, ez igaz. Van, aki akkor is erőlteti, amikor nem kellene. Ezt egyébként lehet? Tehát a sikert ezt ki lehet erőszakolni? A sikert nem, de a munkát igen. Tehát, hogy minden áron ott akar lenni, és minden fórumon próbálkozik azzal, hogy ott legyen, és ott van, és ott van, és ott van. Hogy sikere van, vagy nincs, az egy másik kérdés. Azt a néző dönti. Ma egy olyan világban élünk, ahol a jelenlét az nagyon sokak szemében a sikerrel azonos. Tehát lásd Instagram, meg Facebook, meg társadalmat. Tehát ha valaki sok fotót rak ki, azt hiszi, hogy az a siker. Nem. Egyáltalán nem azonos. Ez egy nagyon furcsa, félrevezető dolog, és egy olyan világban élünk, ahol pont ezek az arányok, meg az erények, ezek kicsit elcsúsztak. És azt hiszem, hogy az, aki azt hiszi, hogy attól, hogy nagyon sok fotója van fönt, vagy hogy folyton róla beszélnek, az maga a siker, az nagyon nagy tévedésben van, és lehet, hogy ennek majd később böjtje lesz. Na, beszéljünk az erényről, mert lehet, hogy össze is függ, hát nem véletlenül játszott ezzel a két szóval. Én nagyon sok mindent próbáltam,
találni. Igen. Az életéről, és nagyon keveset találtam. Ez az erény része, hogy nem beszélünk a magánéletünkről nyakra főre unosuntalan? Én egyáltalán nem akartam volna beszélni a magánéletemről, ha lehetett volna. És amit ki tudtam védeni, azt ki is védtem. Amit nem lehetett, abba is úgy mentem bele, hogy mindig önmagam maradjak. És mindig tartsam magam azokhoz a szabályokhoz, amiket én úgy felállítottam. Azok mik? Életemben magammal. Az, hogy ha nincs az embernek ezen a pályán, ahol mindent megmutat, ugye ez erről szól, hogy kimegyek a színpadra, és mindent odaadok. Mindent, ami én vagyok, kívül belül. Ha nincsenek olyan szakaszok az életemben, és olyan helyzetek az életemben, ami az enyém, ami csak az én magánszférám, ami csak én tudok magamról, az nagyon, akkor nagyon megnehezíti az életet. És én törekedtem erre. Jelentek meg, mindig írnak rólunk butaságokat össze-vissza. Igaz vagy nem igaz, senki nem foglalkozik vele. Én például, ha megjelentek ilyen cikkek, soha nem próbáltam megvédeni magam. Én hát arra soha nem válaszoltam. Olaj a tűzre. Soha nem válaszoltam. Én tudom, hogy mi az igazság, és nem érdekel. Aki ismer engem, az úgy is tudja, hogy ki vagyok. Aki nem ismer, annak mit magyarázzam. Tehát így próbáltam én megvédeni magam. Volt egy szakasz az életének, amikor az nyilvános volt, hogy Maros Gábor volt a férját, hiszen hogy közös nem. Gyermekük volt, közös estjeik voltak, együtt léptek fel. Tehát hogy az ott egy igenis nagyon erősen nyilvános része volt a magánéletének is. Az ott például zavaró volt? Fiatalok voltunk, imádtuk az életet, imádtuk a pályát, imádtuk a gyerekünket, és amikor megkérdeztek bennünket, akkor beszéltünk, meg megmutattuk magunkat, amikor nem volt erre mód, akkor csend volt. És ebből mi késztette visszavonulásra? Gondolom kérdezték később is. Kérdeztek később is, de később már nem volt ilyen látványos a magánéletem egyébként. Tehát nem történt ennyi minden. Nem volt ismert a párom. Tehát hát volt, amikor ismert volt üzletemberként. Hát nem. Nem igazán. Szóval nem. Nem, nem voltak... Ez az én életemnek a törzse, a legjelentősebb időszaka volt. A házasságom, a gyerekem, a pályakezdésem. És utána minden, ami történt, azt én már sem nem akartam a nyilvánosság elé hozni, sem nem gondoltam úgy, hogy ez bárkit érdekelhet. Aha. Mit hozott otthonról? Van olyan, amit meg tud ragadni, hogy ezt anyától kaptam, ezt apától kaptam? Hát mindent otthonról hoztam. Nem véletlenül születtek ezek a könyvek sem, és nem véletlenül szólnak arról, amiről szólnak. Ezek nem igazán rólam szólnak. Aki ezt olvasta, az pontosan tudja, hogy sokkal inkább a családomról szól, mind a két könyv, mint arról, hogy én ki vagyok, meg én mit csináltam, meg... Ezt majd eldöntik az emberek, hogy ők mennyire értékelik azt, aki én vagyok, vagy ami én vagyok. De mindenképpen szerettem volna, hogyha azt azt az életérzést, azt a szeretetteljes légkört, amiben én éltem és nevelkedtem, a problémákkal együtt, hogyha azt úgy megismerik az emberek. És nem azért, mert az én életem, meg az én családom, hanem azért, mert olyan sok tanulság van mindenben. És mind a két könyv írásakor ez volt az egyetlen szempontom, hogy magukra ismerjenek, vagy tanuljanak belőle. És nem az, hogy én megmutogatom magam. Tehát nekem nagyon fontosak voltak a nagyszüleim, a szüleim, a testvéreim, fontosak a mai napig, akik vannak a testvéreim.
épp a mai napon veszítettük, vagy lenne a születésnapja az öcsénknek, akik hát régen elveszítettük már. Igen. Úgyhogy... Ilyenkor összegyűlnek, vagy összetelefonálnak legalább? Szoktunk összetelefonálni, igen. Szüleinknek a születésnapján és halálévfordulóján, ha tudunk, akkor elmegyünk, kimegyünk a temetőbe. Tehát most a nagyobbik húgom, Aranka húgom és a férje, ők vannak olyan helyzetben, hogy közelebb vannak ezekhez a helyekhez, ahol ők nyugszanak, és akkor ők szoktak oda menni, ők gyújtanak mécsest, ők visznek virágot, de ezt mindig megbeszéljük. Azt minden egyes életrajz, ami megemlékezett különböző kitüntetéseiről vagy évszámairól, azt mind feltüntette, hogy mennyire szegény családból származik. Az, igen. Az egy fontos adalék az életéhez? Fontos. Hogy szegények voltak? Fontos. Fontos adalék, mert az eléggé meghatározza egy gyereknek az életét, hogy nevelkedik. Tehát minden ott dől el, minden a gyerekkorban dől el. Az én életem is a gyerekkoromban dőlt el. Az, hogy mi szegények voltunk, az akkor nem volt túlságosan kellemes, amikor ezt megéltük gyerekkoromban. Ez kézzelfogható volt ez a szegénység? Tehát, hogy ezt a többi gyerekkel szemben is érzékelte, hogy hát nekünk ez nincs? Hát igen. Hát hogy ne? Azt egy gyerek érzékeli. De nem volt baj. Hogy, ez olyan érdekes, hogy soha nem tragikusan fogtuk föl. Nem volt. Ami volt, az volt. De olyan jól megvoltunk mi. Olyan nagyon nagy szeretet és összetartás volt a családomban. És nem számított. Amikor volt, akkor nagy öröm volt, amikor nem volt, akkor tudomásul vettük. Olyan szempontból fontos ez nekem, hogy szegény családból jöttem, hogy nehezebb volt az elindulás. Tehát, hogy választottam egy olyan pályát, ami nagyon messze van attól a világtól, ahonnan én jövök. Ezt a szülei értették, hogy miért lesz ez Ilonának jó, hogy Zákánytelepről elindul a Vas utcába? Ez olyan érdekes, hogy ők valahogy értették, vagy egyszerűen csak nagyon szerettek engem, és nagyon akarták, hogy az legyen, amit én szeretnék. És ha ez nekem öröm, ha ez nekem boldogság, és kiteljesedés, akkor legyen ez. De ebben nem volt egy lelki kockázat is? Mert hogy én azt olvasom, hogy úgy telt a kamaszkora, hogy arra készült, hogy gyorsan pénzt kell keresni. Tehát, hogy el kell helyezkedni állásba, el is helyezkedni. Ez így is van. Tehát muszáj pénzt keresni, mert nem él meg a család. Így van. És akkor egyszer csak azt mondja, hogy hopp, irány Budapest, én most nem keresem, hanem költöm a pénzt elsősorban. Igen, hát ezt is megbeszéltük természetesen, amikor engem fölvettek, tudták a szüleim persze, hogy felvételizni. Ez mivel jár majd, hát hogyne? És akkor nagyon helyes volt, mert ugye hazamentem és megbeszéltem, hogy drágáim, én most akkor nem dolgozom, hanem tanulok. Boldogok voltak. Föl nem merült, hogy én nem menjek el tanulni, hanem pénzt. Ez nem egy családi nyomás volt, hogy pénzt kell keresni, hanem ez egy ilyen belső igény volt, hogy látom, hogy küzdködnek. Így van. Én voltam a legidősebb gyerek. Hát ki keresem pénzt, hanem a legidősebb. És akkor úgy gondoltam, hogy én nekem az a dolgom, hogy most segítsem a családomat. És ebben én boldog voltam ebben a helyzetben, és ettől a gondolattól. Ez nekem felemelő volt, hogy én majd fogok tudni segíteni, és akkor hozzájárulok a családi kasszához. Hogy emlékszik, mekkora bátorság kellett hozzá, hogy elinduljon? Nem voltam én bátor soha. Én egy gyáva ember vagyok. Hát szerintem. Azért onnan elindulni, a fővárosba felvételizni, ahhoz biztos, hogy kell valami. Igen, de én szóval azért én legalább annyira féltem ettől, mint amennyire vágytam. És nem annyira én forszíroztam ezt, hogy jöjjek felvételizni, mint egy drága barátom, Botrudi, aki az amatőr színjátszó csoportunknak a segítője volt, és folyton ő mondta, hogy jelentkezz a színművészeti főiskolára.
És akkor én úgy nem is értettem, hogy nekem miért kéne jelentkeznem a színművészetre. Olyan boldog vagyok itt, verset mondok, táncolok, énekelek, jól vagyok, dolgozom. De ezért. Hát hiszen ezért. És akkor ő azt mondta, hogy de én csak jelentkezek. És aztán már majdnem lekéstem róla, amikor egyszer összetalálkoztunk az utcán, és megállított, és azt mondta, jelentkeztél? Mondtam, nem. Na, akkor gyere. Bementünk a Kapospresszóba, és ott elmondta, hogy nekem miért kell jelentkezni a főiskolára, mert ő úgy gondolja, hogy én erre alkalmas vagyok, és az egész csapatból én vagyok a leginkább alkalmas. Ebben mennyire játszott szerepet a szépsége? Hát szép lány. Voltam. Igen. Szóval... Erről majd még egyébként egy mondatot váltsunk. Hogy én nem láttam magam soha szépnek. Ez most komoly. Ez, esküszöm. Ezt annyi szép nő mondja. Soha nem láttam magam. A hibákat látta? Nem. Amiket más észre sem vesz? Nem. Más volt a divat. Ja. Akkor az nem, én hát 170... Marina Vladi volt a divat, meg ezek a szőkék. Nem voltak ezek a Magyarországon szőkék. Magyarországon nem ez volt a divat. Magyarországon a kicsi, barna... Mint például? Nem mondanék... Csak hogy el tudjuk képzelni, neveket. Kire gondol. Csak olyan, ez tehát az osztálytársaim, na most akkor induljunk ki ebből, vagy azok a lányok, akikkel együtt voltam az irodalmi színpadon. Ők nem voltak magasak és szőkék. Én mindig soványnak láttam magam, én mindig csúnyának láttam magam, nem tudtam mit kezdeni a kezemmel, lábammal, amíg egyszer a drága Dévény Anna barátnőm azt nem mondta, hogy hát használd azokat a gyönyörű hosszú karjaidat, lábaidat, és én így néztem rá, hogy mit lát az Anna? Hol lát gyönyörű? Tehát, és akkor megtanított engem, hogy kell használni a karjaimat, meg a lábaimat a művészi tornán. Szóval... Én nem láttam magam szépnek, és nem gondoltam magam elég tehetségesnek sem. Milyen érdekes. Rudi annak látott. És akkor elmegy az ember a felvételire, azzal a tudattal, hogy se nem elég szép, se nem elég tehetséges, nem, és nem gondoltam én erre. De én erre nem gondoltam, hogy nem vagyok. Gondolt? Hát én arra gondoltam, mert mondta a Rudi. Hogyha valaki bízik bennem, és ez az egész életemet meghatározta, ha valaki ennyire bízik bennem, akkor én nekem kutya kötelességem oda menni és megpróbálni. Ha nem sikerül, akkor visszaigazolva látom azt, hogy én nem gondoltam, hogy erre alkalmas vagyok. Ha meg sikerül, akkor meg mégiscsak van valami abban, amit tudom. Így dolgozott a rendezőkkel is? Így. Tehát nem volt olyan, hogy azt mondta most komolyan, tehát tényleg azt látod bennem, hogy ezt játszam el? Nem. Nem gondoltam. Mert hogyha ezt látja, akkor nézzük meg. Ő úgy gondolta, hogy én alkalmas vagyok rá, akkor én mindent elkövettem, hogy megfeleljek ennek a bizalomnak. Azt hiszem, az egész pályám, az egész életem erről szólt. Igen. Igen. Addig dolgoztam, amíg meg nem valósítottam azt, amit szerettek volna látni tőlem, ha már nekem adták azt a szerepet. Kinek bizonyított? Azt mondja, az egész élete erről szólt. Kinek akart állandóan bizonyítani? Lehet, hogy ez nagyon régről jön ez a bizonyítási kényszer. Én 3 éves voltam akkor, amikor az édesapámat áthelyezték Csurgóról Gyékenyesre. Ez 11 kilométer távolság. Vasutas volt. Vasutas volt az édesapám, igen. És akkor ő ott kapott munkát, és ott kapott a család lakást. Én vagyok a legidősebb, 2 évvel utána született az öcsém, és 1 évvel utána a húgom. Gyorsan jöttek. Igen. És Aranka, és mindenhez az édesanyám akkor 19 volt, mikor engem szült. És nagyon pici volt a Aranka húgom, akkor, amikor egészen pici, és úgy gondolták a nagyszüleim, akik ott maradtak Csurgón, mert mi együtt éltünk. Már nem egy házban laktunk, mi már akkor külön házban laktunk, de olyan nagyon... Egy helyen. Igen, egy helyen. És akkor úgy gondolták a nagyszüleim, hogy én maradjak ott velük, hogy könnyebb legyen az édesanyám. A nagylány, majd ő el lesz itt nálunk. A nagylány el lesz itt, a piciknek szükségük van az anyjára, meg az apjára, tehát azt ők nem merték volna felvállalni, és akkor könnyebb lesz az édesanyámnak.
amiben ők, nekik igazuk volt, és ők segíteni akartak, és abszolút a jó szándék vezérelte őket. És hogy az édesanyám, édesapám belement, ez is az volt, hogy hát azt se tudjuk, hogy hova megyünk, most fogunk beköltözni, hát maradjon még kicsit akkor ott, és akkor majd meglátjuk, és majd jön. Mennyi idő volt ez a kicsi? 4 év. Ó. 4 év akkor lehet. Ez nem buli volt, hanem trauma, ha én ezt most jól értem a szavaiból. Ez a megfelelési kényszer, ugye, innen indítottunk, hogy én jó vagyok, én alkalmas vagyok, tessék engem szeretni. Valahol a kisgyerekben, aki voltam, amikor úgy elment a vonat a családommal, szóval, hát így. Az megvan az a kép 3 éves korából, hogy megy a vonat? Édesanyámat megkérdeztem. Pontosan megvan a kép, ugye vasutas az édesapám, vonattal költöztek. Mivással? Hát mivással költöznének. Tehervagomba pakoltak be mindent. A bútorokat, ugye nekünk volt akkor például disznónk, volt tűzifa, volt minden. És ez mindegy kocsiba disznótól vagy kettőbe, szekrényig? Erre már nem emlékszem pontosan, de arra a vagonra, ahol az anyukám is, meg az apukám is, meg a gyerekek is voltak, arra tökéletesen emlékszem. Megkérdeztem az anyutól, hogy én úgy emlékszem, hogy itt ez volt, ott az volt, ott az volt, ott az volt, és így nézett rám. Hogy így volt. Beégett. Beégett, pedig imádtam a nagyszüleimet. Ez úgy megvan? Ez szerintem, a kép, ez egy életen át ott van? Ez ott maradt. Uh-huh. Ez úgy ott maradt. Olyan jó helyem, sokkal jobb helyem volt nekem a nagyszüleimnél, mint otthon lett volna. Imádtak engem. A két nagynéném is ott volt De velem. Mégis az ott hagyott gyerek volt. És mégis úgy éreztem, hogy én nem mehettem a családommal. Aztán elköltöztek a nagyszüleim és a nagynénéim Csurgóról Marcaliba, és én mentem velük. Akkor és sem anyához, apához, hanem akkor velük se, tovább. Hanem velük tovább. Mert hogy közben nagyon beteg lett az édesanyám, és született még egy testvérem. Tehát még nehezebb volt otthon a helyzet. És akkor... Csíj, mozgalmas gyerekkor azért. Hogyne. Hát 2 év múlva utána, a nagyobbik húgom után 2 évre született még egy húgom. És akkor ez hát elég bonyolultá tette az édesanyám folyamatos betegségeivel. Ami nem csoda, hát 18 évesen elkezdte, és mire 26 éves volt 4 gyereke. Hát igen. Úgyhogy... Viszont egy jó sikerült előadás, és utána a tomboló taps, ezt a szeretet éjséget, ezt biztos, hogy valamilyen módon tompította. Tehát az a rajongás, ahogy a színházban szerették, az nyilván rengeteg mindent persze jelentett. Hát persze, múltak az évek, és ahogy én ezt úgy, ezért is írtam meg egyébként. Ki írta magával? Ki el tudta engedni? És el tudta engedni? Magamból, és elengedtem. Tényleg? Úgy érzem, hogy igen. Bár amikor beszélünk róla, most ahogy beszéltünk róla, azért feljön ez az érzés, akkor még ott úgy érzem azt a pici sebet, ami ott van. De nem olyan mélyen, mint ahogy régen. Aztán, amikor 7 éves lettem, akkor az édesanyám azt mondta, hogy nincs tovább. Azt akarták a nagyszüleim, hogy oda járjak iskolába is. Azt mondta az anyukám, hogy nem lehet, nincs tovább, hazaviszem, kész. Legyen bármi, hazaviszem. És akkor ismerkedtem a családommal. Nem azért, mert mi nem találkoztunk. Ugye az édesapám vasutas volt, akkor ültek vonatra, amikor akartak, és az én édesanyám fogta a 3 gyereket, és cipelte, és jöttek Marcaliba, és találkoztunk, és mentem haza, és jöttem vissza. Tehát ez nem az volt, hogy én 4 évig nem láttam a családomat. De hát más együtt élni velük, és más örülni nekik. Úgy van, egészen más.
Most ugrom egy nagyot, de én ezt össze is kapcsolom egy kicsikét. Én azt gondolom, hogy a pályafutásán a macskák sikere az egy olyan átütő, tomboló, soha meg nem élt eufória lehetett, amit egyébként színész nagyon ritkán él át. Tehát az valami, ott olyan negyedórás állótapsok voltak az előadások után. Igen. Tehát abban megmerítkezni, az nyilván gyógyszer minden sebre egy színész életében. Legalább arra az estére. Hát persze, de azért én akkor már annyi mindent eljátszottam. Hát hogy nem. És abban a színházban gyönyörű szép szerepeket. Jó, de egy ember tragédiája után nincs negyedórás tomboló tapsa, az egy musical kell. Hát ehhez mennyi időnk van? Van. Egység neki. Erről beszéljük. Szóval én a lelkemben egy prózai színésznő vagyok. És az én gyönyörű prózai szerepeim, azok nagyon mély nyomot hagytak bennem. Engem nem az érdekelt az előadás után, hogy 20 percig tapsolnak, vagy csak 10-ig, hanem az, hogy én azt megélhettem, azokat a gyönyörű szerepeket a színpadon. Annyi életet kaptam túl a sajátomon. És ez egyszer csak jött egy. Jó, volt korábban is, mert én azért 2 éven keresztül a Szentendrei Teátrumban az Aldonzát is eljátszottam a La Mancha lovagjában. Tehát én nem akkor kerültem először zenés helyzetbe. Ami hát szintén egy zicser szerepet színésznőnek, persze. És imádtam, és óriási siker volt. Szóval ott megélni Szentendrén azt a rajongást és azt a sikert, ami ott volt, az is óriási dolog volt. Atya, már tudta, hogy ez mivel jár, amikor jött a macskák? Én tudtam, hogy ez mivel jár, de a macskák az egy kivételes dolog. 30 évig az ember nem játszik egy szerepet. Legalábbis Magyarországon nem. És nincs olyan darab, amiben 30 évig jelen lehetek. Na, voltam a Páratlan párosban 25-ig, azt hiszem. És az próza, tehát azért az sem egyszerű, az sem 25 egyszerű. Évig játszani igen, valamit. Így van. De a macskák az egy egészen kivételes dolog volt, persze. Nagyon örültünk neki, de egyik része volt az életemnek. Tehát én nem azt mondanám, hogy a pályám csúcsa az én számomra. Én se arra gondoltam, hanem arra gondoltam, hogy ekkora tomboló sikert. Tehát ezt biztos, hogy a nem lehet lemenni a színpadról, mert ezek még mindig akarják. Úgy van. Ilyet azért nehéz átélni. Jó. Ez egy páratlan dolog volt akkoriban. Van. Hát jó, azóta ugye rengeteg nagyon nagy rákészülés volt, nálunk, nagyon nehéz próbaidőszak volt, és azután nagyon jól esett tudni azt, hogy nem volt hiába. Hányat játszott ebből a most már 1500, nem is tudom hány macskákból. 1213-at. Az igen. Ennyit. Megkérdeztem. Hányszor fájt? Hát az elején nagyon. Az elején nagyon. Tehát más fizikailag a fájdalom, meg lelkileg a fájdalom. Beszéljünk a lelkiről először. Amikor én 30 év után leadtam, nem fájt. Úgy éreztem, hogy én ebből már mindent megéltem, és én ezt ebből mindent megkaptam. Hát két szerepet is játszott, a fiatal persze, macskalányt, meg 8 évig, aztán utána Isabella. Az idősebbet. Igen. És a fiatal macskalányt szerettem jobban, mert az volt az én gyerekem. Ugye azt én szültem. Az idősebbet Almás Éva szülte, abba én beálltam. És azt én nagyon szerettem, hogy végig táncoltam az egész előadást, és végig énekeltem. És nem a Grisabella, aki bejön 3-szor, és az előadás vége, mikor már mindenki majdnem megy haza, akkor énekli el a legnehezebbet, a nagy memórit. Viszont hát mindenki azt várja az egész előadás alatt. És akkor mindenki azt várja. Hozzá. Hát egy érdekes dolog, igen. És ez... Az elején az fájt, hogy mindenem fájt. Hát szóval azért ezt én nem 18 éves korban kezdtem, már akkor sem.
Ugye ez egy seregi koreográfia volt, igen. És ő ügyesen bánva a táncosokkal és a színészekkel megpróbálta úgy arányítani a dolgot, hogy a színészekre kevesebb tánc teher jusson, de így is? Zseniálisan. Az ügyes, az nem is elég jó kifejezés rá. A Laci ezt olyan zseniálisan fésülte össze, a táncosok koreográfiáját és a miénket, hogy fel nem tűnt a nézőnek, hogy mi akkor így csinálunk, amikor a táncosok ide emelik a lábukat. Tehát ez szerintem a mai napig az előadás sikere az annak köszönhető, hogy ezt olyan fantasztikusan felrakta a Seregi Laci. És még így is fájt. Fájt, mert kiment a lábam a főpróbám. A főpróbán éppen? Uh-huh. Az egy jó előjel, szokták mondani. Ennyire mégsem? A jobb okám. És akkor az nagyon fájt. És az nagyon sokáig fájt, és akkor utána, miután terheltem a bal lábamat, mert kíméltem a jobbot, akkor elkezdett a bal fájni, szóval ez azért sokáig fájt nekem fizikailag, igen. És lelkileg? Ugye mondta, hogy vonjuk kétfelé. Igen, hát lelkileg azt akartam mondani, hogy 30 év után sem fájt, és ma sem fáj, hogy én nem vagyok már benne. Tehát én abban mindent megéltem, minden örömet, minden sikert a 30 év alatt. Köszönöm szépen, megvolt. Mi volt a legfontosabb, amit játszott? Mondta, hogy a prózai szerepekről beszéljünk, akkor pár mondatot tényleg, mert hogy ne a macskák maradjon ennek a beszélgetésnek a felütése. Igen. Én csak azzal vontam össze, hogy egy színész, hogyha a szeretetre vágyik, és arra vágyik, hogy őt szeresse a közönség, ennél nyilvánvalóbb visszaigazolás, mint egy musical végén a tapsvihar, nagyon nehezen kap. De mondjuk ez megvolt például a Páratlan párosban is. Így van, de mondanék én valamit. Nagyon sok önálló estet csináltam. Közös önálló esteket is, egyedül is voltam színpadon, ketten voltam színpadon, zongoristával voltam. Volt a Hüvös vagy Ildikóval is egy közös estjük, ugye? Gáborral volt először közös estünk, aztán Kovács Pistával volt közös estünk, aztán Ildikóval volt közös estünk, szóval aztán közben csináltam én az Örökséget, ahol nem egyedül voltam, ketten a Gyarmati Pistával. Őt a zongoránál, azóta azt nem is csinálom, amióta Pista elment. Nem tudom, nem vagyok képes rá. És akkor csináltam egy prózai estet, ami csak magyar versek és prózák is, és gyönyörű, és nagyon szeretem. Tehát amikor az ember ilyen közelségbe kerül a közönséggel, mint egy önálló esten, akkor azért, ha 50-en ülnek a nézőtéren, de azoknak a levegővételét is érzem, és tudom, hogy velem vannak, vagy nincsenek velem, az semmihez nem hasonlítható érzés, az ahhoz sem hasonlítható, hogy ezren tapsolnak a macskákra. Miből tudja a lélegzetvétel, értem persze, de a szemükből? Tehát nézi a szemeket? Nem. Nem kell. Nem kell nézni. Nem. Érezni elég a csend? Érezni kell. Azt nem lehet elmondani. Szóval ezt így nem tudom elmondani, hogy ez milyen érzés, amikor kijövök a színpadra, és elkezdjük egymást megérezni. Ez egy nagy közös játék a nézővel. Amikor egyedül vagyok a színpadon, pláne. Tehát az a legnehezebb. A legnehezebb és a legfelemelőbb dolog a világon. Van, aki ezerről élete végéig menekül. Aha, nem mer oda menni. Igen, igen. Mi a kockázata? Hát nagyon nagy kockázata van. Hát akarnak engem az emberek, vagy nem akarnak az emberek? Ott aztán végképp kiderül. Kellek nekik, vagy nem kellek nekik? Az első piros pont a néző számára az, hogy eljött. Ugye? Tehát ez azért, hát ha már eljött, és pontosan tudja, hogy nem 8 név van kiírva, vagy 15, mint egy plakáton, egy előadás plakátján, mert a
X névből, az egész macskák, ugye, ha a macskákról beszéltünk, hát azért nagyon sokan voltunk ott. Hát kiért jönnek, vagy kit szeretnek jobban, az ott megoszlik a szeretet, meg a figyelem. Ráadásul sokszor nem is lehet tudni, hogy aznap este ki játsza, hát majd valaki. Persze. Ma már. Akkor nem, mert akkor egyszerre posztás volt. És... Nem is fájhatott a bokája otthon, jegelvel játszani kellett. Nem lehetett, oda kellett menni, nem volt, aki ott legyen helyettem. És akkor, hogy ők értem ülnek be, ugye, egy önálló esten. Lehet köztük kettő-három, akit úgy elhozott a barátja, barátnője, a felesége, azt mondta, hogy gyere el, mert elmegyünk erre az estre, de alapvetően engem akarnak. És akkor ismerkedünk egymással. Mindig úgy állítottam össze minden ilyen önálló estet, hogy legyen idő az ismerkedésre, legyen idő az elfogadásra. Módosításra is van? Nem. Nem módosítom. Mert hogyha nem működik az első pillanatban ez a kémia közönség is. Muszáj, hogy működjön. Addig dolgozom, amíg az nem működik. Soha nem tapasztaltam, hogy önálló esten ne jött volna velem a közönség. Ilyen de nem. Ez az a tudás is kell, amit az ember színészként megszerez évek során. Ez természetes. Hát, hogy érezzem, hogy mi van ott körülöttem, mi van ott lent. Ez természetes. És az az alázat, amit megkíván egy ilyen önálló est. Mert ehhez hihetetlenül sok alázat kell. Hogy oda megyek, és én adni akarok nektek, és fogadjatok el engem. És verseken, műveken, dalokon keresztül szeretnék adni nektek valamit, mert ezeknek az esteknek az a lényege, hogy én adni szeretnék valamit. Nem kapni, adni. És aztán ugyanúgy kapok viszont. Amikor vége van az egésznek, meg közben is, ahogy érzem őket, hogy jönnek velem, igen, és ez is jó, és ez is jó, és most már egy úton megyünk, és csodálatos érzés. Mit visz ilyenkor az estre? Mikből, kikből áll az est? Ez nagyon változó. Ez nagyon változó. Minden esetre, amikor az ember egy önálló estet összeállít, akkor olyan nincs, hogy belekerül egy olyan vers, hogy amit nem szeretek. Tehát ilyen nem fordulhat elő. Hát magának választhat. Hát én választok magamnak. Persze. Tehát amit a legjobban szeretek, amiben a legjobban ki tudom magam fejezni. Az én érzéseimet, az én érzelmeimet. De olyan játék sincs ebben, hogy ezt a verset berakom, mert ezt tuti, ezt mindig szeretik. Nem. Tehát ez mindig hat. Nem. De ha én azt nem szeretem, akkor ők hiába szeretnék. Nekem kell szeretni. Amikor előfordul, hogy készítek fel felvételire fiatalokat, és akkor elkérem a listát, a versek listáját, amit ők választanak. És azt mondja, hát ezt beletettem, mert ez olyan jó pofa. És akkor mondom, jó, akkor nézzük meg. És megnézzük, és semmi köze hozzá. És akkor mindig lebeszélem őket. Azt honnan lehet tudni, hogy nincs köze hozzá? Lehet, hogy csak rossz napja van. Nem. Amikor már ötödször, hatodszor megpróbáljuk, és még mindig nem, akkor az biztos, hogy nincs köze hozzá. De egyébként az első alkalommal is kiderül, ennyit már tudok erről a pályáról, hogy de úgy nincs köze hozzá, hogy nem az övé, tehát hogy nem róla szól. Nem róla szól. Nem az ő élete, nem az ő világa, nem az ő érzései. Nem az ő életkora. Tehát nem lehet egy nagy férfi verset, egy öreg embernek a vallomását egy fiatal lánynak elmondani. Hát nem lehet, rosszul választott. Tetszett neki a dolog, de nem, ez nem ő. Ezt nem kell. Nem kell ezeket forszírozni. Szeret tanítani? Szerettem, igen. Ja, most már igen, mondhatjuk múlt időben. Azért nem. Ez egy gyerekkori álom volt, nem, hogy tanítson. Mert hát valahol ez körbeért ez úgy a dolog. Szerettem volna tanárnő lenni, vagy tanítónő lenni, igen, ilyen álmom is volt. Igen, körbeért a dolog. Egyszer csak eljutottam oda. És miért hagyta abba? Aztán megkérdezem azt is, hogy miért kezdte el, de igen, miért hagyta abba? Így alakult.
Tehát volt, felkértek engem, ha kérnek valamire, belefogok, beleásom magam, és végigcsinálom. Volt a Madách Musical Studio, volt a Madách Musical Tánc Stúdiónak egy színész szaka, tehát 2-3 évet tanítottam, de ez a tanítás ez azért nem ért véget, mert most nem iskolaszerűen tanítok, hanem játékmesterként azokat, akik beállnak új szereplők az előadásokba, az én darabjaimban, mert nem mindegyik az én darabom, abba én szoktam betanítani őket. Ezt most mindjárt ezt is rendbe rakjuk, mi ez a játékmester, új kifejezés a magyar színházi világban. Igen. Miközben volt ilyen korábban is, csak nem volt így dedikálva, hogy ez a neve. De a tanításról egy kicsikét, ugye itt olyan fiatalokkal találkozott, akik vágynak valamire, de nem abban a formális rendszerben vesznek részt, aminek a vége feltétlenül a főiskola, vagy most már egyetem, hanem beiratkoznak mondjuk egy e-musical stúdióba. Aha. Egyenértékűnek gondolja ezt a kettőt? Tehát, hogy elmegy egy színművészeti egyetemre, Kaposvárra, Budapestre, SZF-re, mindegy, nem mindegy, de jó. Igen. Vagy pedig beiratkozik egy musical stúdióba, és akkor kírja, hogy én itt végeztem. Én úgy gondolom, hogy ez nincs tisztázva igazán, ez a státusz, hogy valaki itt végzett, vagy ott végzett. Nagyon sok tehetséges fiatallal találkoztam, akiknek nem sikerült valamiért a főiskolára, vagy ma már egyetemre bekerülniük, és nagyon jól teljesítettek itt, és nagyon jók lettek. De nehezebb út. Tehát én azt hiszem, hogy ez egy nehezebb út, mint egy főiskolai vagy egyetemi diplomával. Így a castingokon keresztül is, ugye manapság azért nagyon gyakori ma lett könnyebb. Az, hogy castingon ma már át könnyebb, is nem mert ráadásul ráböknek. Az egyetemisták nem is nagyon mennek el a castingra. Tehát ők másfele. El van a kényeztetve. Ők másfele veszik az útjukat, és most ebben a nagy casting világban ebben mindenki oda mehet. Ha nyitott a casting, mert van olyan is, hogy meghívásos, és akkor csak azok mehetnek, akiket meghívtak. Mit csinál azzal a tehetséggel, aki baromi jól énekel és táncol? Tehát tényleg erre született. Igen. És hamis minden mondata. Tehát amit prózában kell mondani, egész egyszerűen nincsen meg neki. Azzal mit kezd? Nyilván van ilyen. Nevet nem fogunk mondani. Nem fogunk neveket mondani. Nem fogunk. Ez egy nagyon nehéz kérdés. Fáj a lelkem kicsit, hogy ennyire teret hódított a musical játszás. Mondja ezt ugye, úgy, hogy musicalekben játékmester, és mondom, a Madách Színházban működik. Úgy van. De én a Madách Színházban működtem, mint prózai színésznő, aztán működtem, mint zenés színésznő, aztán lettem bizonyos műzikel előadásokban szereplő, és vagyok játékmester. Ez egy nagyon jó műfaj, nagyon látványos, nagyon szeretik az emberek. Ezért is uralta el a magyar színházi világot, de szerintem mindenütt a világban, a műzike, uralták el a műzikelek. Mert az emberek nagy látványban részesülnek, nagy táncok, nagy énekek. És még van egy történet is. De nálunk nincs ennek múltja, hogy 5 éves korba beadjuk a gyerekünket egy musical iskolába, ahol megtanítják őt beszélni is, táncolni is, énekelni is. Megtanítják, mintha prózai színész lenne a színjátszásra, de mellesleg fantasztikusan táncol, és nagyon jól énekel. A világ casting, ugye azt mondtuk, hogy castingolnak minden darabra ma már. Amikor az egész világról kell begyűjteni azt a 10 vagy 15 szereplőt, aki egy ilyen nagy musicalben majd részt vesz,
kicsit könnyebb dolguk van, mint amikor Magyarországon kell megtalálni azokat az embereket, akik nagyon jól énekelnek, nagyon jól táncolnak, és még jó színészek. Mert hogyha én jól értem, akkor ez nagyjából úgy van nálunk, és tényleg nem általánosítva, mert nyilvánvalóan vannak kivételek. Az Isten áldott a tehetség, aki mindenben. Abszolút, van. De hogy az lesz musical színész, aki mondjuk sztár énekesnek valószínűleg valamiért kevés. Hamlet monológhoz valószínűleg színészként kevés, és nem az operaház balettáncosát látjuk benne, hanem hogy mindent megpróbált, és akkor hoz egy jó átlagot, mint egy 10 próbázó az atlétikában. Nem Igen. ő fogja ugrani a világcsúcsot, de 10 próbában lehet világcsúcsdöntő. Igen, ez körülbelül így van. Ez körülbelül de így. Akkor ez az elvárásokat is csökkenti, hogy úgy mondjam. Tehát nem lehet elvárni a musical színésztől, hogy olyan prózai teljesítményt nyújtson, mint akikkel nevelkedett, vagy akiktől tanult. Ez a nézőt nem érdekli. Ez baj, nem? Ez a nézőt nem érdekli, a néző mindenben tökéleteset akar látni. Szórakozni akarunk alapvetően. Így van. De azért nagyon ügyes rendezőink nagyon jól elfedik, ahogy a Seregi Laciról beszéltünk a macskákba, hogy úgy oldotta meg a koreográfiát, hogy ne derüljön ki, hogy a prózai színészek nem úgy táncolnak, mint a táncosok. És a nagyon jó rendező az meg tudja oldani úgy, hogy ne nagyon derüljenek ki a hiányosságok. Olyan koreográfiát csinálnak, ha nem annyira jól táncol, elénekelni el kell. Tehát ott nincs. Hát ott nem lehet kamuzni, mert azt ott hallom. Azt el kell énekelni. És akkor olyan szituációkat teremt, vagy olyan partnereket rak mellé, hogy nem derül ki annyira, hogy nem annyira jó színész. És akkor az egész körítés, az egész látványvilág, a ruhák, a díszletek, a vetítések, a nem tudom mi elfedik. Na jó, csak amikor tanít, vagy játékmester. Igen. Akkor azzal a tudattal kell ezt csinálni, hogy lejjebb kell adni az igényekből. Önnek is. Mert nem várhatom el tőle, hiszen ő nem az. Nem adok lejjebb. Hát akkor... Én mindent elmondok, és mindent megpróbálok. És vagy sikerül, vagy nem sikerül. Azt én pontosan de legalább tudom, próbálja mennyi, meg. Hogy mennyi sikerült belőle, de megpróbálom. Megpróbálom a maximumot. És partnerek belőle. Ebben? Abszolút. Azért partnerek, mert ők maguk is szeretnének nagyon jók lenni. És ők tudják, hogy én a javukat akarom. Hogy én mindazt, ami nehézségek elé állítom őket, és amit gyötröm őket, azt az ő érdekükbe teszem. Nekem ebből semmi. Mit csinál a játékmester? Akkor most mondtam, hogy erre térjünk vissza. Mi a dolga a játékmesternek? A játékmester a rendező nem asszisztense, mert az asszisztens is egy másfajta tevékenység, hanem... Mondjuk nézzük, az első ilyen játékmesteri munkám a Mary Poppins volt, és a mai napig is ugye az az én darabom. És végig ott voltam Szirtes Tamás rendező úr mellett a próbákon, és mindent, amit ő kihozott a szereplőkből, és elképzelt a próbákon az előadásba, azt én jegyzeteltem és megtanultam. És amikor, ugye mostanában 3 szereposztás van, 2 minimum, de 3 általában a musicalekben. Nem lehet másképp egyeztetni. Miután castingok vannak, mindenhonnan jönnek az emberek, egyeztethetetlenek úgy, hogy egy szereposztással játsszuk egy előadást. Tehát 3 szereposztás van. De arra nincs idő, hogy minden nap minden szereposztás próbáljon, ezért délelőtt próbál egy szereposztás, délután én a másik szereposztásnak megtanítom azt, amit délelőtt csináltunk. És akkor voltak éppen a rendező folytatása, a kiterjesztettsége. Tehát ez egy rendezői tehát, munka. Hogy több rendező lesz egy helyet. Egy rendezői munka azzal a kikötéssel és elvárással a rendező részéről, hogy nem csinálhatok más, mint amit ő. Tehát ne legyen ötlete. Tehát nem. De a rendezése közben sem lehet ötlete? Tehát nem hajolhatod a Szirtes Tamáshoz, hogy Tamás? Nem nagyon szoktunk. Nem nagyon csinálja, szoktunk. Az után, ő dolga. Az ő dolga. Ez az ő fejében született meg ez a... Igen.
ez egy alkotó embernek iszonyú nehéz, mert pont azt az alkotás örömet veszi el tőle, hogy én magam is részese vagyok, hogy én is teremtek ezen. Ezért nagyon fárasztó. Többek között. Hmm. Nagyon fárasztó. Viszont amikor saját maga rendez, mert rendez is, igen. Az meg egy végtelen szabadság, de egy óriási felelősség is. Itt talán kisebb a felelősség, mert a felelősséget viszi a rendező, igen. És csak követi azt, amit ő mondott. Igen. Ott viszont nincs, aki átvállalja ezt. Hát, aki ebbe belefog, az úgy járt, bizony. Rendezni jó? Jó. Szerettem minden rendezésemet, és szerettek engem a kollégák. Más egy színész rendező, mint aki csak rendez? Én szeretem a színész rendezőket. Én nagyon szeretem őket, sokkal dolgoztam. De miért jobb? Színészként, tehát. De ő miért jobb? Másképp érti? Mert a másik oldalon is volt. És pontosan tudja, hogy mik a másik oldal nehézségei. És másképp nyúl az emberhez, mint aki csak rendező. Több szabadságot is hagy általában? Nem feltétlenül a szabadságom múlik, hanem a megértésen. Hogy ért engem, érti a problémámat, hogyha valami gondom van, akkor ő úgy színész aggyal tud segíteni. Hogy itt elakadtál azért, mert. És ő pontosan tudja, mint színész, hogy én miért akadtam el. A rendező másképp gondolkodik. És mondom, én nagyon szerettem. Nagyon jól dolgoztam a színész kollégákkal, nem sorolom a neveket, nagy nevű színész kollégákkal dolgoztam, és nagyon jól, nagyon szerettem őket. Mondtam a beszélgetés egy bizonyos pontja még az elején, hogy átváltunk egy kicsit könnyedebbre, jó? No. Hogy akkor mondta, hogy már nem lány. Hogy szerintem a hölgynézők, akik most néznek minket, azt mondják, hogy mondja el, mi a titok. Mert hogy elárulható, hogy hány éves? Mindehez, ahogy kinézés, ahogy mi itt beszélgetünk? Az összes újság, az összes lexikon, mindig mindenki megírta, ettől hogy még hány éves vagyok, de én soha nem tagadtam, tehát az ember annyi idős, amennyi, hát ez egy butaság letagadni belőle egy felet is. Megmondom miért, vagy mi az én elméletem. Ha azt mondom, hogy fiatalabb vagyok, mint amennyi, akkor azt mondják, hogy hát ahhoz képest. Jó, de Honti Anna még mindig csak 60. De ezt mindenki tudta, hogy nem annyi. Persze. Ezt mindenki tudta, hogy nem annyi. Ha meg megmondom, hogy mennyi, és annyinak látszom, az is rendben van, ha meg nem látszom annyinak, az meg egy pozitívum, nem? Jó, csak persze, én ezt értem, ezt a logikát, csak közben meg én azt gondolom, hogy nem annyi. Tehát, hogy ilyen egészen furcsa az, hogy na jó, most akkor jövök azzal, amit nem mondott ki, de azt mondja, hogy benne van minden újságban. A 76. évében van. Ez így van. És amikor azt írja egy bulvárlap, hogy letagadhatna 20-at, akkor az ember azt mondja, jó, persze, és aztán leül itt velem szemben, és persze, hogy letagadhatna 20-at. Tehát, hogy ez nyilván nem csak genetika. Hát nem csak genetika. Én azt hiszem, hogy az ember belülről öregszik igazán, és nem kívülről. Tehát ez, ha a lelkem, a gondolkodásom az fiatal marad, vagy fiatalabb tud maradni, mint amennyi ott van az a lexikonban, akkor fiatalabbnak is látszom. Tehát látja ez is, hogy azzal indultunk, hogy arány és erény. Uh-huh. Hogy megpróbálom mindig hozzá igazítani a pillanatnyi állapotomhoz, lelkemhez, helyzetemhez, a gondolkodásomat. Tehát azért az nem úgy van csak, hogy az ember éli az életét reggeltől estig. Azért ott van tennivaló azon kívül, hogy elvégzem a munkámat, meg megetetem a kutyát, meg megfőzöm az ebédet, hanem magunkkal van tennivalónk. Rengeteg. Tehát az nem megy, hogy
Jézusom, már ennyi idős vagyok, és akkor most, hanem az egy folyamat kell, hogy legyen. Hogy én most már 40-es vagyok, most már 50-es vagyok, most már 60-as vagyok, most már 70-es vagyok, és mit gondolok én erről az egészről, ahogy megyek előre az időben? Hogy élem meg én ezt, ahogy megyek előre az időben? Mi a fontos? Írtó érdekes, hogy ugye az ember megszületik, és onnantól kezdve építkezik. És iskola, és 20 éves vagyok, és 20 éves vagyok, és őrült szerelmek, és családot alapítok, és gyerekem lesz, és a munkahelyem, és tehát épül az ember, és akkor egyszer csak eljön az az idő, amikor el kell engedni dolgokat. És aki nem tud elengedni dolgokat, az belerokkan, belefásul, stb. Tudni kell, hogy ez után már nem lehet 30-at játszani havonta, hanem ennyit lehet dolgozni. Mert a tartalékaim különben merülnek kifele. A fizikai tartalékaim, a lelki tartalékaim, a szellemi tartalékaim. Tehát muszáj, hogy hozzáigazítsam az életemet. Nagyon szépen mutatja egyébként az élet az elengedést. Nagyon szépen tanítja ezt, gyönyörűen van a jó Isten által kitalálva. Hogy elmennek mellőlünk emberek, akik nagyon fontosak voltak nekünk. És akkor úgy elmegy egy, és megszenvedjük, el kell engedni. A másik, a harmadik, a negyedik, és ahogy haladunk előre az időben, egyre többen mennek el mellőlünk, akik nagyon fontosak voltak nekünk, és nagyon szerettük őket. És meg kell tanulni ezt az elengedést. A szüleink, ugye az nagyszüleink, szüleink az első, amit meg kell tanulnunk, hogy egyszer csak el kell veszítenünk őket. De hogy én nekem például 57 éves korában az öcsémet el kellett veszíteni, iszonyú trauma volt. És valahol a mai napig ott van ez a fájdalom a lelkemben, de mégis el kellett tudni engedni, mert ő neki már más az útja. És mindenki, aki elmegy mellőlünk, azoknak már más az útjuk. Hisz ebben az útban, hogy ez van? Én hiszek. Uh-huh. És így könnyebb is. Így sokkal könnyebb. Mindenki, aki hisz abban, hogy ez nem egy egyszeri történet, hanem ez egy folyamat, mint minden az életünkben, a jelen életünkben is egy folyamat, úgy az egész nagy történet is egy folyamat, hogy voltam, vagyok, leszek. És akkor ez sokkal könnyebb ezzel a gondolattal együtt élni, hogy van tovább. Ahogy volt, úgy lesz is még tovább. Köszönöm, hogy ezt elmondta, meg az összes többit is. Én is nagyon köszönöm, örülök, hogy itt lehettem. Köszönöm szépen. Bence Ilonával beszélgettünk, köszönjük a figyelmüket. Legközelebb is jövünk, remélem legközelebb is odaülnek megnézni. Viszontlátásra!